Hát sok szeretettel köszöntenék ismételten újra mindenkit, és egyben sikerekben gazdag, boldog új évet kívánnék minden kedves nézőnek. Mai alkalommal egy igen bizarr történetről, hibáról lenne szó, amit én nem is gondoltam, hogy egyébként előfordulhat annak során, hogy az ember egy ilyen tervszerű megelőző karbantartást óhajt végezni az autóján, tehát hogy egy használt alkatrészt újra kicserél, ráadásul egy igen jelentős és fontos alkatrész esetében, mint mondjuk a vezérműlánc, hogy maga tehát az, hogy a hiba előtt vagy a csere előtt nem jelentkezik hiba jelenség, majd a csere után, amikor már elvileg minden újra van kicserélve, az okoz problémát, ez igen furcsa számomra. Ez a történet, ez egy 221-es S-osztályos Mercedes-szel esett meg, aminek 3500 köbcentis motorja van, de először akkor beszéljünk egy kicsit magáról, a motorról. A motor az egy M276-os motorkódú, M276 DE35, tehát nem a hibrid verziójába lett beleépítve az S-osztálynak, illetve van ebből a DE35L, ami turbóval is el van szerelve, tehát 3500 köbcenti, 288 lovat tud és 365 Nm-re leadott nyomatéka neki. Ez egy alublokkos motor, ami 60 fokos hengerszöggel rendelkezik, ugye ezzel a hengerszög választással tudták kiküszöbölni azt, hogy balansztengelyre legyen szükség az autóban. Ennek lesz jelentősége a későbbiek folyamán, legalábbis saját gondolkodásomat zavarta meg egy kicsit, de majd elmondom. Ezt a motort alkalmazták, ahogy mondtam, a 221-es Mercedesben, a 212-es E-osztályban, a 222-es S-osztályban is meg lehet találni, a W204-es C-osztályban is szerepel, a W166-os ML és GLM Mercedesekben, W218-as CLS-ben is, valamint az R172-es SLK Mercedesben is szerepel. És hát akkor a probléma. Ugye elérte az autó azt a, hát nem igazán kort, mert 2011-es autóról beszélünk, inkább futás teljesítményt, hogy ideje volt már vezérmű láncot cserélni, felújítani a vezérlését. És hát ezt ugye V-motorról révén szó, tehát 2 lánc van, Isten igazából 3, mert a főtengelyről egy ilyen közösítő kerékre viszi át a hajtást, amiről én egyébként először azt gondoltam, hogy az egy balansztengely, de mint kiderült, nem az. Tehát egy közösítő tengelyre viszi át a hajtást, ahonnan adja tovább ennek a két henger sornak a vezérlésének a hajtást, a lánc. És hát először ugye cserére kerültek a vezérműláncok, a nagy vezérműláncok, majd a vezérműláncokkal egyetemben a feszítőpatronok is cserések voltak, ugyanis már nagyon hamar elengedték az olajat. Egyébként ezekhez a patronokhoz lehet kapni visszacsapószelepet, egy ilyen golyós visszacsapószelepet, ami nem megakadályozza azt, hogy álló helyzetben ki tudjon folyni az olaj a feszítőpatronból. És miután ugye megtörtént a vezérmű lánccsere, nem csak, tehát működött is az autó rendesen, nem is volt semmilyen hibakódja, de lehetett hallani, ugye ott az a pici, ami a
főtengelyt köti össze ezzel a közösítő kerékkel, az a pici lánc, illetve annak a feszítője is. Hát csereérett volt már, hiszen lehetett hallani azt, hogy csörög a lánc hidegindításkor. És hát eljött annak is az ideje, hogy azt kicseréljék. Annak a cseréje meg is történt, akkor nem is lettek megbolygatva az előbbiekben kicserélt láncok. A vezérmű tengelyek is rögzítve voltak, a főtengely is az adott pozícióban állt, tehát elvileg nem mozdult el semmi a csere során. Cserére került a lánc, illetve a patron, össze lett szerelve, és ezt követően jött az a furcsaság, hogy hibát dobott az autó, mégpedig arra vonatkozóan, hogy hát most nem is tudom, hogy írja, hogy 1-es vagy 2-es hengersor, bal vagy jobb hengersor, de hogy a szívó oldali vezérmű tengely pozíciója, illetve a főtengely pozíciója az nincsen szinkronban. És mondom, tehát ez a lánccsere után történt, amikor elvileg minden visszatérne az ideális pozícióba, hiszen már nem nyullott láncok hajtják magát a vezérlést. Ez egy igen érdekes probléma. Az első gyanú, vagy hát ötlet az onnan jött, hogy mi lehet a probléma, hogy ugye meg lehet nézni vannak a vezérmű tengely pozícióknak a jeladói. Azokat, ha kiveszi az ember, akkor be lehet ott nézni a nyíláson, és azon a pozíción, tehát azon a nyíláson keresztül lehet ellenőrizni azt, hogy milyen pozícióban állnak hát ott lényegében az indukciós keréknek a pozícióját kell nézni. Ez az indukciós kerék ott az okos kerék mögött található a vezérmű tengelynek a végén, és ennek a pozícióját kell nézni ahhoz, hogy meg lehessen állapítani, hogy jól áll le a vezérlés. És hát az a problémás vezérmű, szívoldali vezérmű tengelynél ott egy jó 5 mm-rel arrébb van a vezérmű tengely, mint kellene. És hát ugye mire gondol az ember, arrébb lett rakva véletlen egy foggal, ami ott a lánc. De ez azért furcsa egyébként, mert mint mondtam, tehát a csere során nem lettek levéve a lánc sem, illetve rögzítésre kerültek a vezérmű tengelyek, szóval nem valósulhatott az meg, hogy egy foggal arrébb van téve. Ennek ellenére próbából ki lett próbálva az, hogy mi van akkor, ha egy foggal visszább teszik azt a vezérműtengelyt, és hát természetesen az viszont ugyanúgy túl sok eltérést jelent a szükségeshez képest, tehát az eredeti pozíció előírt pozícióhoz képest, szóval nem ez a probléma. Egyébként pedig meg minden más jól áll, tehát az összes többi vezérműtengelynek ott van a pozíciója, ahol lenni kell. És ezért is igen érdekes ez. És hát kutakodva az interneten, ugye sokan írják sokszor, tehát abba is bele lehet futni, hogy egyrésztről az a probléma, ugye, hogy az okos kerék okozza a problémát, hogy nem működik megfelelően, vagy az okos kerék ugye az úgy működik, hogy ott az olajnyomás szabályozza ott a keréknek a pozícióját, hogy miként állítja a vezérműtengelyt, de ott az olajnyomást, ugye ott egy szelepet kell vezérelni, az pedig egy mágnes az, ami vezérli, és hogy az megy esetlegesen tönkre. Egyébként az érdekes, tehát ha ezt a mágnest lecsatlakoztatjuk, az autó ugyanúgy működik, hibakód nélkül működik az autó, tehát ki van törölve a hibakód, mágnes le van húzva, az autó működik hibakód nélkül. Csak ugye a teljesítménye esik vissza, hiszen nem tudja hozzáigazítani az adott fordulatszámhoz
a szükséges vezérlésbeállítást. Így lényegében úgy működik, mintha nem okos kerékkel lenne vezérelve az autó. És hát ugye ez kiderült, illetve kutakodva a neten belefutottam olyan eshetőségekbe, illetve még a YouTube-on is találtam egy olyan videót, amikor már ugyanígy tanástalanok voltak teljesen a szerelők, ők azt hiszem, amint mondtam, GL-e vagy ML Mercedes-t raktak össze, és hogy folyamatosan ezt a hibát dobálta föl, és nem tudták már, hogy mi baja van. És hát az a probléma, ami már több forrásból is belefutottam, hogy ez előfordulhat, mégpedig, hogy ez az indukciós kerék, ez a vezérmű tengelyen, ez képes elmozdulni. Most az ember gondolná, hogy ez hogy egyáltalán miképp lehetséges. Ugye ezt hát úgymond zsugorkötés fogja oda a vezérmű tengely végére. Igazából, ahogy néztem, meg írták, ez úgy van rápréselve, tehát így előről nyomják rá a vezérmű tengely végére, és igazából ez nem is igazi zsugorkötés, mert ott maga a hőtágulás, illetve az összehúzódás a kihűlésre, tehát amikor felmelegítik, kitágul az anyag, akkor tudnák rátenni magára a tengelyre, majd ezt követően, ahogy összehúzódik, úgy alakulna ki ez a zsugorkötés, és itt ahogy rápréselik, igazából ez nem, tehát szerintem ez nem ad olyan mértékű kötést egyébként, olyan erejű kötés nem képez, mint maga a zsugorkötés. Tehát egyszerűen csak ott összeszorulnak az anyagok, és mondjuk egy nagyon vékony lemezről van szó, azt hiszem alumínium lemez egyébként, és bocsánat. Tehát egy nagyon vékony lemezről van szó, tehát a tömege nem nagy. Tehát az ember gondolná azt, hogy a lendület ugye az a tömeg meg a gyorsulásnak a szorzata, és hogy az nem viszi úgy tovább. De ugye amikor egyenletesen forog valami, akkor annak nincs gyorsulása. Gyorsulása ugye akkor van, amikor vagy megáll, vagy hirtelen elindul. És ugye az okos kerék az folyamatosan állítgatja a vezérmű tengelyt, ahogy történik a gázadás. És mondjuk tegyük föl, tehát így egy adott fordulaton közlekedünk, vagy adott sebességgel haladunk, a motor az pörög egy adott fordulattal, ezáltal a vezérmű tengely is egy állandó fordulattal forog, és amikor mondjuk előzni szeretnénk és gázt adunk, abban az esetben lehet az, hogy ugye vagy hirtelen visszafelé fékezi a vezérmű tengelyt, vagy tehát gyorsít rajta, és ezeknél a mozgásoknál lehet az, hogy mondjuk megfogja az okos kerék a vezérmű tengelyt csak egy pillanatra, viszont az indukciós keréknek ugye a lendülete az őt vinné tovább, és mivel nem kellőképpen szoros ez a kötés, ami közte és a vezérmű tengely közt kialakul, ez képes elfordulni a vezérmű tengelyen. És ugye a nyúlott lánc esetében az adott némi korrekciót erre vonatkozóan, viszont amikor fölkerült az új feszes lánc, akkor már kitért abból a fogbeli határértékből, amit előír magának az autó. És azt írja, hogy ugye már nem tudja vezérelni. És hát jelenleg itt tart ez a kérdés, az, hogy ennek ez hogy kerül megoldásra, mivel hogy láttam olyan megoldást, hogy ott a nyíláson, amint mondtam, hogy ellenőrizni lehet az indukciós keréknek a pozícióját, azon keresztül hát fogták és visszaütögették ezt az indukciós kereket a megfelelő pozíciójába, majd eltűnt a hiba.
Viszont egyébként most egy kis kitérő, tehát erre egyébként, hogy ez a hiba jelenség ez létrejött, valószínű a Mercedes is rájött, mivel már vannak olyan vezérműtengelyek, illetve ilyen indukciós tárcsák a vezérműtengelyhez, amin össze van már jelölve a tengely és a vezérműtengely és az indukciós tárcsa, hogy mi a megfelelő pozíciója. A korábbi verzióknál pedig csak az indukciós tárcsának a hátoldalán lehetett látni azt, ott van egy jel, és azt a motorblokkhoz viszonyítva lehetett megállapítani, hogy jó pozícióban van-e. Tehát magához a vezérműtengelyhez képest, tehát a komplett vezérműtengely pozícióját lehetett vele megállapítani, nem pedig azt, hogy az indukciós tárcsa az a vezérműtengelyhez képest megfelelő pozícióban van-e. És hát szóval volt egy olyan megoldás, hogy ezt visszaütögették, megpróbálkozott ezzel az autó gazdája, nem járt sikerrel, tehát ez nagyon óvatosan, ez egy igen vékony lemezből készült alkatrész, tehát annál azért erősebb a kötés, hogy ezt meg lehessen oldani. Valószínűleg ezt majd úgy lehet megtenni egyéb iránt, hogy fel kell melegíteni ezt a tárcsát, vagy ki kell venni hozzá a vezérműtengelyt, és úgy valamilyen módon visszaállítani a helyére, vagy ott helyben fel kell melegíteni, és úgy megpróbálni visszaütögetni, ugye a hőtágulástól csökkenni fognak ott a szorítóerők, és így majd helyre lehet talán igazítani, de jelenleg így áll a helyzet. Esetlegesen, ha bárki hallott már erről, és tud egyébként megoldást, vagy van ötlete, azt is szívesen fogadom, írja meg nyugodtan kommentben. És hát erről az esetről majd, amint lesz megoldás, be fogok számolni. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmét. Kívánok ismételten sikerekben gazdag, boldog új évet. És hát tartsatok velem idén is. Sziasztok!